Szavasztok, srácok! A live-ba beszéltünk itt a Honda meg Brisk gépekről, és itt van egy Honda Overheart Cam, végül is GCV 160-os motorra szerelt KF Dragon 55 rotációs kapa. Hát ez még amúgy nem sok minden ment ez a gép. Ez 3 vagy 4 éves, de éppen le van járva róla a garancia. És akkor hozta a gazda, hogy nagyon nehezen indul, meg olyan gyengén is szól a hangja, meg a kipifogó fele nagyon dúrog. Hát most én kitakarítottam a karburátort, próbáltam indítani, hát ennyit csinálj, paf, az kész. Olyan hülyén, úgyhogy mindig mondogatom, hogy rá kell nézni a szelepre. És ezt hát most mink is beállítottuk. A pillanat és jövök. Közben felszaladtam az üzletbe. Azt akartam mondani, hogy amúgy zsírúj a gép, meg igazából nincs is olyan nagy kopás, ugye ez a szívó, aminek jó, ez meg a kipifogó, hát 0,55 ment alá, ezt a Laci egy kicsit összébb vette, de ettől függetlenül ennek be kellett volna amúgy így indulni. Úgyhogy vannak ilyen trükkök a Hondáknál, illetve most azt néztük, hogy ez a szíj, olyan lazácska, hogy túl könnyen feljön. És ha ez ugye leesik, akkor szépen elkalapálja a vezérlést. Úgyhogy nem szabadna neki lejönni. Na hát kíváncsi leszek, mert mondom, próbáltam indítani, és csak dúrogott. Zsírúj Honda. Én ezért sem szeretem a Hondákat. Aztán most visszarakom a szelepfedelet. Minimálisat visszább állítottunk a kipifogó szelepen. És megnézzük, hogy beindul-e vagy sem. Na megnézzük, kíváncsi vagyok, hogy indul-e vagy sem. Már jöttek is. Hát annyit kibírnak meg. Szivatal felhúz. Ez a puska. Ez mi? Szerintem a szívó szelepet is meg kell mihálítani, mert ez így nem feszik. Valami árulás van. Árulás van, a zsírúj gép, azt nem akar menni. Karburátor tiszta. Na hát akkor vissza a szelephez. Téma. Na. Képzeljétek el, hogy már 4-szer lett levéve a hengerfedél. Aztán most úgy érzésre állítottam be az előbb a szívó szelepet, meg a kipifogót. Hát akkor sem akar beindulni. Aztán a légszűrőnél a karburátorba egy kis végtisztítót belöktünk, és úgy beindult, regulált is, de viszont nekem nem tetszik az a hang, és arra gondoltam, hogy nem érzem szagát az üzemanyagnak, ennek a benzinnek. A színe is olyan, mint a pisa, és hiába töltöttem én rá, az kevés volt szerintem. El van öregedve a benzin, elment belőle a gyulladási képesség, az oktánszám. Én szerintem, mert most már beindul a gép, és hogy leengedem ezt a benzint, teszünk bele 100-as benyát, frisset, lökjük vele a karbit, és akkor utána beindítsuk, megnézzük, ha szépen kisimul és jó lesz, akkor mehet bele a földbe, kipróbáljuk azt, akkor meglássuk, hogy mit mutat talajon. Na, jó sok van ebbe. Ezért utálom a Hondákat egyébként. Ez az állandó vezérlést meg a szelepeket utána állítgatni, nézegetni. Nem szívem csücske a Honda. Na, mindjárt megnézzük, srácok. Beindult. Most a karburátorba kijáratom a régi benzint. Most a friss benzin van benne. Most persze regulál.
terhelés alatt szoktak ezek kisimulni. Mindjárt megnézzük a földbe, hogy fog menni. Annyi, hogy a kapáláshoz ezt meg kellene fordítani, hogy a csorosznya legyen lent, és ugye ez meg a toláshoz van, de én nem fordítom meg, hanem így fogom most kipróbálni. Honda GCV 160. Na hát ez ilyen lesz. Még egy kicsit gyakorlatozok vele, hogy ilyenek a Honda kapák, szavaztok.